A jövő a fiataloké. Klímaválság. Összeomlik a Facebook. És még arra sincs esélyed, hogy saját lakásod, esetleg stabil munkahelyed legyen. A fiatalok élete nem egyszerű, hiszen számos olyan problémával kell megbirkózniuk, ami az idősebb generációk számára egyértelműbben ki volt kövezve. Ki segít ilyenkor? Na, hogy az Európai Unió kohéziós politikája. Fiatalnak lenni nem pusztán életkor, hanem egy állapot, egy világnézet is. Több mint egyszerű közhely, ha azt mondjuk, a fiatalok új látásmódja, új ötletei formálják a világot. Mondhatnánk, hogy ez régen sokkal könnyebb volt, hiszen egyenesebb volt egy karrierút, fizikailag is összetartóbbak voltak a családok, és a világ relatív zártsága miatt nem kellett olyan kihívásokkal megküzdeniük, mint manapság. Először az Y-generáció, a 80-as, 90-es évek gyermekei találkoztak olyan kihívásokkal, amelyeket a kinyíló szabad világ hozott magukkal, és már gyermekkorban is igazi nehézséget jelentettek. Ha a szüleid elveszítik a munkahelyüket, a gazdaságban és a társadalomban megszűnik az a stabilitás, amely például Magyarországot is jellemezte a rendszerváltás előtt. Így könnyen érezhetik a kor felnövő fiataljai, hogy magukra maradtak. Az utánuk következő generációban a 90-es évek végén, 2000-es években született Z-generációsok számára ráadásul egy sor új probléma is meghatározta az életüket. Állandósult bizonytalanság, terrorizmus, gazdasági világválság, klímaválság, vagy éppen a közösségi média negatív egyéni és társadalmi hatásai. Régen nem voltak ilyen problémák, de túlzás lenne azt állítani, hogy minden könnyen ment. Hogy csak egy példát nézzünk, Magyarországon a rendszerváltás előtt évi 99 000 új lakás épült, ma ennek kevesebb, mint a harmada. Az új lakások régen, ha rosszabb minőségűek is, de sokkal olcsóbbak voltak, amikért ráadásul nem vagy alig kellett csak fizetnie a beköltözőknek. A régi idők fiataljai máskor, máshogy és másmilyen gondokkal küzdöttek meg, hiszen ők talán még a kapuk létezéséről sem tudtak, ami ma már szinte minden fiatal előtt nyitva áll. A vasfüggöny lebomlása minden európai számára szabad utazást jelentett, az Európai Unió pedig biztosította a lehetőséget, hogy minél több európai fiatal tanulmányi és munkatapasztalatot szerezhessen a különböző tagállamokban. Ezt hívjuk Erasmus programnak, melyre a következő években az EU 28 milliárd eurót fordít. Már az 1960-ban létrehozott Európai Szociális Alap is kiemelten foglalkozott és foglalkozik a mai napig a fiatalokkal, hiszen az egyik fő célja a fiatal munkavállalók munkaerőpiaci integrációja. Ilyen projektekre az EU évi 10 milliárd eurót fordít. A kohéziós politika persze ott is segít, ahol nem gondolnánk. Nem pusztán a fiatalok oldaláról, hanem az őket foglalkoztató munkaadókat is támogatja. Csak Magyarországon több mint 50 millió eurót fordított az utóbbi években az EU a fiatalok foglalkoztatási kezdeményezésére, a fiatalokat és a munkaadókat is támogató programokra. Az eredmények pedig ha lassan is, de magukért beszélnek. Míg 2013-ban minden negyedik 25 év alatti munkanélküli volt, addig a Covid-válság ellenére is 2021-ben már csak 17%-os a munkanélküliség. Az egyes tagállamok között persze továbbra is óriásiak a különbségek, de az mindenképpen bizakodásra ad okot, hogy Lisszabontól Helsinkiig és Párizstól Athénig mindenhol érdemben sikerült tenni a fiatalok munkanélkülisége ellen. Az EU felismerte, hogy Európa társadalmai öregszenek. Ha nem sikerül megfelelő munka és képzési lehetőséget találni, az az elszigeteltség és a haszontalanság érzését kelti a fiatalokban. Ez párosulva a generációkra jellemző szorongásokkal negatív hatással van az egyénekre, a gazdaságra és a társadalomra is. Közös érdekünk, hogy minél több fiatal valósítsa meg álmait, tanuljon és álljon munkába, hasznos és megbecsült tagja legyen a társadalomnak és Európának. Az EU kohéziós politikája ebben is segít.